És tudja, hogy hol vagy. Na, már meg csak egy izéjjel van. Lát, nincs páncélom, ha lát engem. Nézd a... Nesze. Mi ez, bazd meg? Esélytelen, fölmegyek a tetőre kinyírva. Hát persze, az egy másik csapat volt, azért jöttek be. Hát persze, ezek is izé. Úgyhogy nem adtam. Hát tudom, hogy lát. Hát most mit tudjak csinálni, bazd meg? Már réges-rég föl tudtalak volna. Ja, tényleg. Ja, lent, teljesen lent. Crossing cheaterek. Többen vannak. Ott a hulláknál, azaz. Ott egy... Ja, de várjál már. Húzzál, húzzál. Nyugodtan. Ó, bazd meg! Hát ki, bazd meg? Mi ez te? Ez micsoda? És lát, bazd meg! Hogy reportolod? Hogy lépek én be? Escape? Az a haze... Ja, igen. Haze kusi, nem? Aha. Ez a kínai. Aha, akkor egy report. Jó van. Azt a kurva eget, bazd meg. De ezt látom.